Köszönök minden kedves hallgatót, ez itt a Világnézet és én Szabó József vagyok. Mai vendégünk Nagy Attila Tibor, politikai elemző. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, Szabó úr! Mielőtt rátérünk mai adásunk témájára, arra kérnék minden kedves hallgatót, hogy iratkozzanak fel a Hit Radio YouTube csatornájára, és ezzel is segítsenek nekünk elérni a 100 000 feliratkozót. Ezek mellett nyomják be a csengőt, így értesülhetnek legfrissebb adásainkról. Most pedig vágjunk bele. Elkezdődött az ősz, beindult a nagy politika. Van, aki Tiszapárt karácsony megegyezésről beszél, van, aki pedig arról beszél, hogy Budapesten nem lehet megegyezni. Mit látunk az elmúlt napok alapján, mi vár Budapesten az őszi politikai szezonban? Sok izgalom. Tehát sok izgalmat biztos várhatunk a október 1-e után hivatalba lévő új fővárosi közgyűléstől, ugyanis senkinek nincsen többsége. Se Karácsony Gergelynek, se a Tisza Pártnak, se a Fidesznek, és másnak sem. Ez okozza az alapproblémát. Karácsony Gergelynek a korábbi most véget érő ciklusban volt többsége, mintegy 18 mandátummal. Ugye akkor ott volt a Momentum, a Demokratikus Koalíció, a Magyar Szocialista Párt és a Párbeszéd. Igen ám, csak hogy most ezek az erők jócskán megfogyatkoztak, összesen 7 mandátumra olvadt az erejük, és a Momentum kirepült a fővárosi közgyűlésből. Ebből adódóan nehéz megegyezni. Már is, amikor a pénz szaga, illetve a pozíció szaga elkezdett terjengeni, lásd ugye a fővárosi vállalatok vezetőire kiírt pályázat, annak kapcsán már is összekülönbözött a Tisza Párt és Karácsony Gergely. Ebből azért azt a következtetést is most már utólag levonhatjuk, különösen Magyar Péternek egy ezzel kapcsolatos hosszabb Facebook bejegyzéséből, hogy nem mentek eléggé jól a Karácsony Gergely főpolgármesterrel folytatott tárgyalások. Nem sikerült egyelőre olyan megegyezést megkötni, amellyel a főváros nyugodt, higgadt vezetése biztosítható. Én továbbra is kitartok azon véleményem mellett, hogy meghökkentő lenne számomra, hogyha ez az új fővárosi közgyűlés kibírná az 5 évet. Annak ellenére mondom, hogy ahogy már más erre ügyesen rámutatott, a fővárosi közgyűlés önfeloszlatása nehézkesebb, mint egy átlag képviselőtestületi képviselőtestületé, tehát itt nem elég az egyszerű, itt nem elég az 50% plusz egyes többség, hanem még nagyobb többség kell. Mégis azért kételkedem mindennek ellenére, hogy kitart az 5 évig, mert ha például fontos rendeleteket, például költségvetést nem szavaz meg időben a fővárosi közgyűlés, azzal lehetőség nyílik a hatalom számára, pontosabban a kormánypárti országgyűlés számára ahhoz, hogy törvénysértésre hivatkozva feloszlassa a képviselőtestületet, illetve a fővárosi közgyűlést. Tehát meg lehetne, hogyha kitartana az 5 év, de hogyha nincsen igazam, abban azért biztosak lehetünk, hogyha meg mégis végig tudják csinálni az 5 évet, rengeteg nyílt konfliktus várható. Rengeteg. Egész egyszerűen az látszik, hogy a Magyar Péter vezette Tisza Pártnak az az érdeke, hogy a Fidesszel összebonorálja Karácsony Gergelyéket. Tehát Magyar Péter szeretne egy olyan ellenzéki párt lenni, amelynek nincsen semmiféle köze a leszerepelt ellenzéki pártokhoz, és ráadásul a szerdán közzétett medián felmérés is az irányba viheti Magyar Pétert, hogy tartson ki a többi ellenzéki pártot kiszorítani akaró, lesajnáló politikája mellett, tehát tartson ki a teljes elhatárolódás mellett, hiszen most már, legalábbis a medián szerint, erőteljesen közelít a 40%-os támogatottsághoz a Tisza Párt, már tényleg nincs messze a Fidesz támogatottságától, míg az összes ellenzéki párt nem jutna be a parlamentbe, legalábbis az 5%-os küszöböt nem tudná megugrani, és Magyar Pétert ez a felmérés is arról győzheti meg,
hogy eddig sikeresnek bizonyult az a politikája, hogy nem foglalkozik a többi ellenzéki párttal, igyekszik őket kiszorítani, egymaga igyekszik domináns szerephez jutni az ellenzéken belül. Ezzel nem férne össze, hogyha formális szövetséget kötne azzal a Karácsony Gergellyel, akinek a frakciójában ott van nem csak a Párbeszéd, de ott van a Demokratikus Koalíció is. Igaz, az jócskán meggyengülve, hiszen a DK korábban 7 mandátummal rendelkezett a fővárosi közgyűlésben, most mindösszesen 3-val. Tehát alaposan meggyengült a Demokratikus Koalíció, bizony-bizony a fővárosban is. Az elmúlt héten az is hír volt, hogy Demszky Gábor volt budapesti főpolgármester is beszólt Magyar Péternek, és többek között arról írt a Facebook posztjában, hogy abban bízik, hogy környezete leállítja a napoloni szerepben tetszegő vezér álmok futását. Számít az, hogy mit mond a volt főpolgármester? Hát a Tisza párton belül aligha, mert éppen most érték el a 39%-os eredményt, legalábbis a medián felmérése szerint. A biztos szavazók körében a Tisza párt öngyilkosságot követne el, hogyha úgymond leállítaná Magyar Pétert, vagy kirúgná. Tehát lehet, hogy Demszky Gábor pont nem arra gondolt, hogy kirúgnák, de hát, hogy most önmérsékletre kényszerítsék, hát ezt nehezen tudom elképzelni, legalábbis addig, amíg Magyar Péter hozza a számokat, már pedig ő egy szavazat rabló gép jelenleg, tehát nagyon nagy, tehát komoly hibának kell elkövetődnie ahhoz, hogy Magyar Péter környezete arra jusson, hogy Magyar Péternek a fővárossal kapcsolatos politikája az nem jó. Nyilván Demszky Gábor azt szeretné, hogy a Fidesz kihagyva Karácsony Gergely és Magyar Péter működjenek együtt a Fidesszel szemben, csak hogy ez Magyar Péternek nem áll érdekében, mert onnantól kezdve, hogyha Magyar Péter formálisan is együttműködik Karácsony Gergellyel, de akár informálisan is, tehát hogy tulajdonképpen egy kvázi koalícióra lép Magyar Péter Karácsony Gergellyel, az azért nem lenne jó neki, mert akkor a Fidesz tudná mondani, hogy lám, a Tisza párt mégiscsak lepaktált, együttműködik a leszerepelt korábbi ellenzéki pártokkal. Na most ez nagyon nem lenne érdekében Magyar Péternek, mert a népszerűsége többek között pont abból adódik, hogy más, mint a többi, más, mint az eddigi tehetetlen ellenzék. És ezt a szerepet Magyar Péter szemszögéből nézve nem érdemes kockára tenni. De akkor mit léphet Karácsony? Hiszen neki mégiscsak valahogy össze kell állítani egy közgyűlést, amelyik legalább néha őt támogatja, illetve azért ki kéne jelölnie a politikai, illetve gazdasági vezetőit. Hát mit tehet Karácsony Gergely? Nem tud mandátumokat varázsolni. Van annyi mandátum, amennyi, 32+1, és neki mindössze 7 fős frakciója van. Már ha van, mert ugye a DK-val volt egy kis súrlódás. Ugye Karácsony Gergelynek egy lehetséges menekülési útvonala lenne, hogy összeáll a Tisza párttal, oda teszi a maga és a 2 párbeszédest, és esetleg még ráveszi a vitéziéket, hogy kövessék, és akkor talán meg lenne a többsége. De ugye a Tisza párt jelezte, hogy nem kíván formális koalícióban részt venni, és főpolgármester helyettest állítani. Na most, hogyha mondjuk a titkos a szavazás, akkor persze elvileg előfordulhatna, hogy a Tisza pártos közülési képviselők mégis megszavazzák a Karácsony Gergely jelöltjét, csak nagyjából azért ki lehetne következtetni ilyen közgyűlési viszonyok mellett, hogy melyik frakció hova adta a szavazatot. Szóval hát mit tehet Karácsony Gergely? Tulajdonképpen van még egy lehetőség, a Fidesz-szel összefog. Bár hozzáteszem, a többség csak akkor van meg, hogyha ebben a Demokratikus Koalíció is partner. Úgyhogy a mozgástér az nem túl tág, meg kell, hogy mondjam Karácsony előtt. Tehát bármit lép, az
meg kell majd magyaráznia, és időnként kínos magyarázkodásra fog kényszerülni. Ugyanakkor a mérleg másik serpenyőjében a város működő képessége van. Tehát főpolgármester helyettes kell, előírja a törvény. Költségvetés kell, mert előírja a törvény. Zárszámadás kell, mert előírja a törvény. Tehát azt nem teheti meg, megtehetik elvileg persze, hogy hát a húzakodások miatt csúszik ezen döntéseknek a meghozatala. Abban az esetben viszont a fővárosi kormányhivatal először felszólítást küldhet a fővárosi közgyűlésnek, utána pedig adott esetben maga összeállíthatja a főváros helyett a költségvetést, illetve megkeresheti a parlamentet, a parlament meg az alkotmánybíróságot, hogy megállapítsák a közgyűlés törvénysértő működését, és hát a legvégső esetben így jön be, hogy az országgyűlés akár feloszlathatja az alaptörvénnyel ellentétesen működő képviselőtestületet. Itt még messze nem tartunk, tehát ez arra azért hadd hívjam fel a figyelmet, hogy az országgyűlés általi feloszlatás az nem egy párnapos folyamat, és hát azért bizonyítani sem árt, hogy tényleg alaptörvény ellenesen működik a fővárosi közgyűlés, és azért ez egy kicsit kétélű dolog, mert hogyha idáig elfajul a dolog, azért a Tiszapártot is fenyegetheti az a kommunikációs veszély, hogy ő is hozzájárult ez a meglehetősen rossznak ígérkező helyzetnek a kialakításához. Tehát itt azért a Tiszapártnak is óvatosnak kell lenni, nem véletlenül szokta Magyar Péter mondogatni, hogy a város érdekét szolgáló döntésekhez hajlandó hozzájárulni. Igen ám, csak hogyha ezt megteszi, és mondjuk olyan látszat keletkezik legalábbis, hogy ő a DK-val együtt szavaz, akkor Magyar Péter kerül kínos magyarázkodási helyzetbe. Nem egyszerű a dolog. Igazából azért is kérdeztem így, hogy mit tehet Karácsony Gergely, hiszen lehetett a múlt héten arról híreket hallani, hogy például Karácsony elkezdett pozitívan beszélgetni az olimpiáról, és sokan azt vetették föl, hogy lehet, hogy itt valami háttér alkú kezd kialakulni a Fidesz és Karácsony között, hogy legalább valamilyen szinten irányítható maradjon a város. Ön ebbe lát valami realitást? Hát az a baj, hogy a 17 mandátum még így sem biztos, hogy összejön, mert ahhoz az kellene, hogy a 3 DK-s képviselő is belemenjen ebbe az alkuba. Na most a DK eddig volt az Orbán rendszer leghatározottabb, legkeményebb ellenfele a saját meghatározásuk szerint. Elég fura lenne, hogyha a DK képviselői a fideszesekkel együttműködnének. Tehát ez azért nem passzolna az eddigi DK-s politikához, én attól tartok. Tehát az a baj, hogy ha mondjuk Karácsony csak 3 tud bevinnie a Fidesszel, 3 mandátumot tud bevinni a Fidesszel való együttműködésbe, az még csak 13 mandátum, még nincs meg a 17. Van egy ilyen probléma. Tehát a kíméletlen matek. Persze azt megtehetné, hogy Vitézi Dávid akkor megkéri Karácsony, hogy tartson vele, és akkor mondjuk Vitézi még letesz 3 mandátumot, csak akkor vele is külön meg kell állapodni, mert most Vitézi és Karácsony között eléggé megromlott a kapcsolat a kampány idején. Nem egyszerű. Attól tartok, nem egyszerű. Tehát én nem véletlenül vagyok eléggé borulátó a fővárosi közgyűlés működését illetően. Akkor viszont Karácsony mozgását értelmezhetjük úgy is, hogy igazából most megpróbál mindenkivel úgymondva jóba lenni, hát azért mégiscsak esetenként sikerül kialakítani a többséget. Ami Karácsony javára szól, és ami az én pessimizmus ellen hat, az az, hogy Karácsony Gergelynek zuglói polgármesterként sem volt többsége, úgy, ahogy elműködtette a kerületet. Mindennek ellenére lepaktálta a helyi Fidesszel. A Fidesz alpolgármesteri pozíciót kapott, és hát többnyire sikerült a képviselőtestületi döntések mögé többséget kalapálni, tehát megpróbálhatja a zuglói modellt áttenni Karácsony Gergely a fővárosi közgyűlésbe. Csak az a baj, hogy a fővárosi közgyűlés sokkal inkább szem előtt van, mint Zugló volt. Tehát ami a fővárosban történik politikai szinten, az az országos politikára is nagyban kihat, mert Budapest egy nagy településnek számít, egy
túlsúlyos települések számít bizonyos szempontból Magyarország összlakosságához képest, tehát az, ami Zuglóban történt, hát az persze belekerült jó néhányszor az országos médiába, de ez határozottan igaz a fővárosi önkormányzat tekintetében. Most akkor viszont térjünk át arra a kutatásra, amit már az előbb is említett, a Mediának a legfrissebb kutatására, miszerint ha most hétvégén lennének a választások, akkor a kormánypárt 43%-ot kapna a listás szavazatokon, míg a Tisza párt 39%-ot kapna. És ezek mellé még aztán azt is tegyük hozzá, hogy múlt héten volt egy másik kutatás, amit nem a Medián készített, de az a kutatás pedig azt mondta, hogy a teljes népesség körében körülbelül 500 000 választóval van lemaradva a Tisza párt a Fideszhez képest. Ezek a számok alapján a Tisza párt sokat jött fölfelé, vagy legalábbis jött fölfelé az európai parlamenti választásokhoz képest, és a Fidesz talán mondhatjuk azt, hogy nem veszített annyit, amennyire számítottuk. Ezek a számok lehetnek előremutatóak, vagy tendenciák arra, hogy mi vár ránk 2026-ban, vagy még túl messze van, hogy arra következtetést tudjunk levonni? Sok minden történhet még a következő országgyűlési választásokig valóban. Ezzel együtt én azt gondolom, hogy a Medián felmérése, miszerint erősen megközelítette a Fidesz támogatottságát, az komoly figyelmeztetés mindenki más számára. Egyrészt a Fidesz számára, tehát a Fidesz számára azért komoly figyelmeztetés, mert már az Ávec kutatás is azért azt jelezte előre, hogy bizony a Tisza párt jön fölfele, és egyre több ellenzéki csatlakozik az EP választás óta a Tisza párthoz. A másik figyelmeztetőjel és nagyon erőteljes figyelmeztetés a többi ellenzéki párt felé irányul. Hát gondoljuk meg, hogy az egykori ellenzéki összefogás az még 15%-kal sem rendelkezik a biztos szavazók körében, miközben a Tisza pártnak egymagában van majdnem 40%-os támogatottsága. Tehát óriási átáramlás zajlott le a tavasz óta a hagyományos ellenzéki pártoktól a Tisza párthoz. És bizony egyikőjük sem tudna bejutni a parlamentbe, illetve nem tudná vélhetően átlépni az 5%-os küszöböt a Medián felmérése szerint, és ez alól nem kivétel se a Kutyapárt, se a Mi Hazánk. Mondom, a egykori ellenzéki összefogás meg különösen nem kivétel ez alól. Tehát ez azt jelenti, hogy bizony, hogyha még több ilyen, vagy ehhez hasonló közvéleménykutatás lát majd napvilágot, akkor egyre többen azt fogják mondani, hogy kérem tisztelettel a Tisza párton kívüli többi ellenzéki pártra nem érdemes majd szavazni, mert hogy az kidobott szavazat lesz. Tehát nagyon-nagyon össze kell kapniuk magukat a többi ellenzéki pártnak, hogyha meg akarják akadályozni, hogy ilyen érzékelés alakuljon ki, gyökeresedjen meg a többi választópolgárban, mert hogyha egyre több ellenzéki választópolgár azt fogja gondolni, hogy nem érdemes rájuk szavazni, csak a Tisza pártra, akkor az ő sorsuk megpecsételődött 2026-ra. Most egyben még reménykedhetnek az, hogy igaz az a pletyka vagy értesülés, hogy a Fidesz a parlamenti küszöb 5%, tehát hogy a Fidesz az 5%-os parlamenti küszöb 3%-ra való levitelét tervezi. Amennyiben igaz, akkor a véleményemet kicsit módosítanom kell, mert akkor a demokratikus koalíció, a Mi Hazánk, sőt akár a Kutyapárt bejuthat a parlamentbe. De a 3%-os bejutási küszöb az azt jelenteni, hogy a Gyurcsány párt a Fidesz kenyérén fog majd élni. Tehát az a Gyurcsány párt, amelyik eddig az Orbán rendszer harcos ellenzéki pártja volt, a legkérlelhetetlenebb ellenzékének mondta magát, az a Gyurcsány párt csak akkor kerülhetne be a parlamentbe, hogyha a Fidesz többség leviszi a parlamenti küszöböt 5%-ról 3%-ra. Na most ilyen megaláztatás a DK-t még soha az életben nem érte volna, mint ami most érné, hogyha a Fidesz tényleg leviszi a parlamenti küszöböt. Még akkor is, hogyha a DK esetleg ezt a törvénytervezetet nem szavazná meg.
mert onnantól kezdve hát nehéz lemosni a gyanút, hogy a DK érdekében hoz a Fidesz többség ilyen törvénymódosítást. És onnantól kezdve a DK-t még az a veszély is fenyegeti, hogy a maradék szavazóinak egy része is elpárolog a csalódott csóvátságában, hogy a demokratikus koalíció, a NER, a Fidesz hatalom kegyelem kenyérén lesz kénytelen élni ennyire látványosan. Tehát nagyon nagy bajban van a demokratikus koalíció, egyrészt a medián közélménykutatása miatt, és különösen akkor, hogyha a későbbi közélménykutatások megerősítik a trendet, másrészt akkor kerül még nagyon nagy bajba, hogyha az fog kiderülni, hogy a demokratikus koalíció csak akkor lesz képes bejutni az következő országgyűlésbe, hogyha a Fidesz megkegyelmez neki. Azaz leviszi az 5%-os küszöböt 3-ra. Beszéljünk akkor egy kicsit magáról a Fideszről is. Kocsin Orbán Viktor többek között arról beszélt, hogy aki nem vérzik, az még nem harcolt, illetve hogy a Magyar Péter megjelenésével megszűnt, legalábbis ez szivárgott ki, hogy Magyar Péter megjelenésével megszűnt szerinte a centrális előtér, és most egy nagy ellenféllel szemben, vagy néznek szembe, hiszen Magyar Péter pártja, ahogy már erről beszéltünk is, már 30% fölött van. Mit lehet elmondani, mivel készülhet a Fidesz? A következő időszakban megfigyelhetjük-e azt, hogy sokkal több lesz a vita a közéleti, hogy mondjam, fellendülhet-e a közélet annak köszönhetően, hogy most két erős párt van a porondon, és nem egy erős és sok kicsi? Ne elégedetlenkedjen, már most fellendült a közélet már hónapok óta, a kegyelmi botrány óta, tehát elégedetlenségnek itt helye nincsen, ha szabad így fogalmaznom. De természetesen abban önnek persze igaza van, hogyha tényleg meggyökeresedik az, amit a medián kutatása jelez, hogy két pártrendszer alakul ki Magyarországon, vagy ha úgy tetszik, visszajön a két pártrendszer, a de facto két pártrendszer, akkor természetesen ez is izgalmassá teheti a politikai életet, különösen ahogy közeledünk a 2026-os választások felé, hiszen hogyha a Tisza párt magas támogatottsága tartósan megmarad, sőt esetleg utoléri a Fidesz, tehát hogy nagyjából egyenlő lesz a Tisza párt és a Fidesz-KDNP támogatottsága, hát onnantól kezdve teljesen nyílt lesz a verseny. A Orbán Köcsei beszéde még a medián felmérésének a nyilvánosságra előtt született meg, de már akkor is lehetett persze tudni, hogy a Tisza párt jön felfele. Orbán Viktor nem véletlenül beszélt sokat a gazdaságról, hiszen ő nagyobb gazdasági növekedést vár, és ő abban reménykedik, hogy a nagyobb gazdasági növekedésből lehet majd osztogatni, tehát pénzt szórni a nép közé, hogy így egyszerűen fogalmazzak. Magyarul akár, ezt ki is mondta, hogy növelni kell, meg kell duplázni a családi adókedvezményt. Ezen felül növelni kell érdemben a minimálbért. Ha kell, össze kell vonni a magasabb szakmunkás minimálbért az alacsonyabb, legkisebb munkabérrel. És az is elképzelhető természetesen, hogy megint lesz mondjuk családi adóvisszatérítés, SZIA visszatérítés, ami volt 2022-ben a kampány idején. Most ugyan várhatóan nem lesz nyugdíjprémium, de én nagyon el tudom képzelni, hogyha a gazdasági növekedés viszont 3% fölé megy, akkor jövőre nem sokkal a 26-os választások előtt megint lesz nyugdíjprémium, természetesen megmarad a 13. havi nyugdíj, sőt, akár egy rendkívüli 14. havi nyugdíjt is be lehet nyomni annak érdekében, hogy a Fidesz tényleg megnyerje a választásokat. Honnan lesz erre pénz? Hát mondom, a jobb gazdasági növekedés hozhat többletpénzt, például azáltal, hogy ha az emberek többet tudnak költeni, akkor ugye az áfa bevételek is nőnek, tehát az állam adóbevételei tudnak végre nőni. Másrészt akár fel lehet venni újabb külföldi hitelt. Jelenleg azért a Magyar Nemzeti Bank deviza tartaléka jónak számít, tehát most akut, tehát csődhelyzetről szó nincs, legalábbis egyik közgazdás sem mondja, hogy Magyarország csődhelyzetben lenne.
Úgyhogy rövid távon legalábbis lehet arra lehetőség vélhetően, hogy Magyarország újabb külföldi hitelt vegyen fel, amit mondjuk akár osztogatásra is majd lehet fordítani. Úgyhogy ennek az előkészítéseiről is szólt szerintem Orbán Viktor köcsei megnyilvánulása, beszéde, illetve hát határozottabb válaszlépéseket vár el a minisztereitől a Magyar Péter jelenségre, tehát az augusztus azért azt mutatta meg, hogy a Fidesz és a kormány védekező pozícióba tud kerülni Magyar Péter lázmérőjével szemben. És Orbán Viktor a jövőben azt várja el, hogy ilyen még egyszer ne forduljon elő, illetve az is sejthető, hogy vélhetően a Kesma média rendszer kicsit átalakul, vagy nem is kicsit. Egy kicsit lehet, hogy megpróbálják érdekesebbé tenni. Az is elképzelhető, hogy új fideszes influencerek fognak megjelenni az interneten, közösségi médiumokban. Tehát kicsit szerintem aktívabbá, proaktívabbá próbálja Orbán Viktor a fideszes kormányzati kommunikációt formálni. Az mindenképpen előny számára, hogy a pénz majdhogy nem korlátlan, tehát az állam is tud segíteni a Fidesznek olyan módon, hogy kormányzati hirdetésekkel is alátámasztják a Fidesz mondani valóját. Vélhetően lesz jövőre nemzeti konzultáció majd megint, amire szintén újabb kormányzati kampányt lehet építeni, illetve én azt is látom, hogy a menekült kérdést megpróbálják kormányzati részről felmelegíteni, tehát ez a buszos történet, hogyha kell, akkor Kelebiától egészen Brüsszelig felrakjuk a migránsokat, és ha ugye az uniónak ennyire kellenek a migránsok, akkor legyen velük boldog, tehát így nyithat egy újabb frontot a kormány, bár ez vissza is sülhet, amennyiben Ausztria vagy Németország nem engedi tovább a migránsokat, mert akkor ők feltorolódhatnak mondjuk Ausztriában, és akkor a vége még az lesz, hogy a következő migránsok meg Magyarországon fognak rekedni. Szóval azért ennek a dolognak azért meg lehet a hátulütőjei. Most friss hír, viszonylag friss hír, hogy Németország most már a határain visszaállította az ellenőrzést több hónapra, egyelőre több hónapra. Tehát Németország felé sem lesz olyan egyszerű a bevándorlókat tovább küldeni Brüsszel felé. Hát ugye lehet még Luxemburg, meg Svájcon keresztül, meg Franciaország. Hát nem vagyok benne biztos, hogy a franciák is boldogok lesznek ettől, szóval nekem megmondom őszintén nem egészen világos a buszosztatásnak a gyakorlati megvalósítása, de hát lehet, hogy a kormány olyat tud, amit én nem tudok, úgyhogy ezt majd meglátjuk. Szóval a lényeg az, hogy a kormányzati kommunikáció azért több fronton próbál majd visszatámadni Magyar Péter jelenségre és Magyar Péter nyomulására, és hát nyilván ez a medián felmérés is abban erősíti meg a kormányerőket, hogy itt határozottabban lépjenek fel Magyar Péterrel szemben, ebben benne lehet majd egy személyeskedő vagy személyes negatív kampány. Magyar Péter ellen félreértés elkerülésen véget én ezt a negatív kampányt abszolút leíró módon, tehát nem értékelő, hanem leíró módon gondolom. Tehát a negatív kampány ugye az ellenfél negatív tulajdonságainak az előtérbe helyezését bemutató kampány, ezt a világon mindenütt szokták alkalmazni, ahol több pártrendszer van, és ahol kompetitív, versengő pártrendszer van. Tehát ezzel én nem kívánom negatívan minősíteni a Fideszt, egyszerűen negatív kampányra komoly politikai erőknek szüksége szokott lenni, úgyhogy ez is várható majd Magyar Péterrel szemben, de gondolom Magyar Pétert sem kell majd annyira félteni. Nagy Attila Tibornak, politikai elemzőnek köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Én is köszönöm szépen. Kedves hallgatóinak pedig köszönjük a figyelmet, ez volt a Világnézet, a mikrofonnál Szabó Józsefet hallhatták, viszonthallásra.